Az előző történetben sikeresen megszereztük a Shroudbreakert, amivel lehetőségünk lesz átkelni a tolvajok tengerét körülvevő ködön, hogy eljussunk a Shores of Gold szigetre. Viszont sajnos a megszerzett totemből hiányoznak annak misztikus erejét adó kövei, így ezek felkutatása lesz feladatunk most. A Mysterious Stranger szerint Captain Briggsy tudhatja ezen égkövek hollétét, így ebben a történetben az ő felkutatása lesz a feladatunk. Mint minden más toltél esetében, én javaslom itt is, hogy a Safer Seas opciót választ ki a menüben, így más játékosokkal nem fogsz összefutni a tengeren. A The Cursed Rogue toltél elkezdéséhez el kell hajóznunk Plunder Outpostra, és megkeresnünk ezt az Order of Souls NPC mellett található könyvet. Ha esetleg másik outpostra kerültünk játékkezdéskor, és nem szeretnénk hajókázni, akkor a küldetés asztalon is kiválaszthatjuk a toltélt, és válasszuk a merülés opciót, így egy rövid kis töltőképernyő után Plunder Outpost közelében bukkanunk fel. Egy rövid cutscene megtekintése után összegezzük, mi a feladatunk. Kulcsot megszerezni, ami kinyitja ezt a ládát, ami tartalmaz néhány Briggsy által használt tárgyat. Ezeket vissza kell vinnünk Madame Oliviának, aki egy rituálé végrehajtása után ad nekünk egy speciális iránytűt, ami elvezet minket Captain Briggsy búvóhelyére. Kezdjük a kulccsal. Ezt 6 különböző szigeten találhatod meg. A kalandkönyvedben található képek segítenek, hogy neked melyik szigetre kell elhajóznod a következőek közül: Castaway Isle, Barnacle Cay, Sharkbait Cove, Wanderer's Refuge, Snake Island vagy Devil's Ridge. Amint megérkeztünk a megfelelő szigetre, meg kell keresnünk Captain Averyt és Csontváz bandáját, akiket legyőzvén megkapjuk a csontváz kulcsot. Következő feladatunk a kulcshoz tartozó csontváz láda felkutatása lesz. Itt ugyanúgy a kalandkönyvedben található leírás és képek segítenek megtalálni a megfelelő szigetet, mely lehet Lookout Point, Discovery Ridge, Thieves Haven, Mutiny Rock, Plunder Valley vagy Crux Hollow. Ha sikerült megtalálni a szigetet, csak úgy, mint a kulcs esetén, itt is csontikkal kell harcolnunk, ez esetben Captain Blake és csapata lesz ellenfelünk. Jól jegyezd meg, hol látod meg először a kapitányt, ugyanis a láda, amit ki kell ásnod, annak közelében lesz, nem pedig ott, ahol végül is elteszed őt lábalól. Ha megvan a láda, vigyük is fel hajunkra, és azt kinyitván láthatjuk, hogy 2 dolgot találunk benne. Egy távcsövet és egy kis ősi csillagtérképet. Vihetjük is vissza mind a kettőt Plunder Outpostra Madame Oliviának, aki valamiféle rendkívül misztikus varázslatot hajt végre a tárgyakon, és ad nekünk egy mágikus iránytűt, ami megmutatja, hogy hol találjuk meg Briggsit. Ezek a következő szigetek lehetnek: Wanderer's Refuge, Discovery Ridge, Crooked Masts, Cannon Cove, Mermaid's Hideaway, Shipwreck Bay, Lone Cove vagy Kraken's Fall, de igazából nincs más dolgunk, mint követni az iránytűt. Maga a harc Briggsyvel nem tartozik a legnehezebb dolgok közé, érdemes karddal nekiállni, és hamar fel is fogja adni a küzdelmet, hátrahagyván egy rendkívül egyedien kinéző koponyát. Nem maradt már más hátra, mint visszavinni a megszerzett koponyát Madame Oliviához. Hogy miért? Emlékeztek? Azért kellett mindezt megcsinálnunk, mert Captain Briggsy egyszer régen eljutott a Shores of Gold szigetre a Shroudbreaker használatával, amit az első toltélben szereztünk meg. Madame Olivia pedig azt gyanítja, hogy a koponyából a korábban használt mágiát használva ki tudja nyerni a szükséges emlékeket, melyek megmutatják, hogy hol találjuk a Shroudbreakerből hiányzó égköveket. Hogy sikerrel járunk-e, az a harmadik toltélből fog kiderülni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz rá lájkot, azt pedig külön köszönöm, sokat segít, hogy minél több néző hozzájusson a videó. Ha naprakész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. És mint mindig, találkozunk a tengeren, kalózok!